Wow! Sziasztok, itt Viszegi 12 és... A few moments later. Oké, ki is jöttem. Zoomot fel kéne venni, mindegy, megvan. És hát gyerekek, elkezdett esni az eső, szóval ezzel le is tudom az Ice Bucket Challenge-et is, úgy látszik. Már egyre jobban zuhog, bár az nem látszik, nem mindegy. Hát akkor jöjjön a víz. Jó forró. Wow! Akkor jöjjön a víz. Szóval kihívom Fluffsamet, Flower RTS-t és STRPS-t, hogy csinálják meg ezt a 6 Bucket Challenge-et. Nem kötelező esőben. Egészségedre, kutya. Na akkor most beantiszociálok, és akkor pár információt elmondok, főleg, hogy már jobban elkezdett zuhogni az eső. Csodálatos, köszönöm szépen, eső! Szexi kamera támasztó. Itt állok és csodálom a látványt, ebben még van, még meleg a pohár is. Wow, de nagy felhő mindenhol! Melegű felhő, ott is, ott is, ott is, ott is, wow! Melegű felhő, ott is, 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 gyerek! Te is jössz? Ó, sziasztok! Hát akkor vége lenne a videónak, így a videó végén egy kis fontos információt elmondok. Szóval, aki szeretne nekem valami levelet vagy ilyesmit küldeni, ha valaki, ha van olyan, nem hiszem, hogy van, de hogyha van olyan, akkor az írjon rám, és akkor megadom a címet, amire küldheti a levelet. Akkor ennyi lett volna, hát ahogy látjátok, pont a legjobb időt fogtam erre ki. Én végigröhögtem az egészet, nem tudom ti hogy vagytok vele, remélem, hogy a kihívottak sokkal jobb körülmények között tudják ezt teljesíteni. Hát akkor ennyi lett volna, sziasztok! Ja, arra kell menni.